és tessék! Itt vagyunk egy csodálatos Bauhaus házban, ez a főhelyszínünk. Amikor ezt a házat megtaláltam, akkor döntöttem úgy, hogy mind jelmezben, mind díszletben, minden szempontból ezek a színek, ezek a formák fogják meghatározni a világát ennek a filmnek. És ez azért jó, mert ez olyan, mint maga a történet, hogy egyszerre játékos, de közben a földön jár. Szóval, hogy ez egy igazi gyerek, igazi kislány, igazi története, nem egy mese, hanem egy valóságos történet játékos elemekkel. A Véletlenül írtam egy könyvet című film ugyanis egy sírós, nevetős családi mozi. A történet főhőse Nina, aki az írás segítségével dolgozza fel édesanyja elvesztését. Erre a szerepre a rendező több mint 300 kislány közül választotta ki a 13 éves Demeter Villőt. A Villővel az a nagyon érdekes, hogy ilyen nagyon picike, szóval, hogy a korosztályához képest kisebb a testalkata is, de közben meg a tekintetében van valami elképesztő mélység az arcában, van valami felnőttes a hangjában is. És hogy ennek a kettőnek már olyan találkozása van, ami elképesztő erejű. Szóval én tényleg azt gondolom, hogy ő az egyik legjobb színész ma Magyarországon, úgyhogy életében nem forgatott és nem játszott soha semmit ezelőtt, de nagyon elkötelezett, és nagyon fontos volt a kiválasztási szempontnál az is, hogy bírja 50 napon keresztül minden nap, minden jelenetben benne van, mert az ő szemén keresztül láthatjuk ezt a történetet. A főszerepet alakító Villő nem rettent meg a forgatás nehézségeitől, hiszen több dologban is tudott azonosulni filmbeli karakterével. Sok mindenben szerintem hasonlítunk, például abba is, hogy ő is nagyon szeret olvasni, én is naplót írok, ő is, ugye. Én nem hiszem, hogy író leszek, de hogy szerintem egy nagyon ilyen kis határozott lány, aki egy lelki fejlődésen megy keresztül a film végéig. A legizgalmasabb az atlétika pálya, ahol gátat kell ugranom. 3 hónapja kezdtem nagyjából így a gátugrást, és izgultam, hogy milyen lesz, de nagyon-nagyon jól sikerült, és annyira jó volt, amikor az esőben futottam, nagyon jó érzés volt. Van egy mondás, miszerint gyerekkel és állatokkal dolgozni már fél siker, de nem egyszerű feladat. Az apát játszó Mátrai László számára is okoztak meglepetést a gyerekszereplők. A pontosságuk az meglepő. Szóval nem lehet szétesni. Van egy ilyen egészséges rátartiság, hogy ők ezt tudják, és akkor ehhez alkalmazkodni kell. Abban a korban, amiben a Nina írdogált, én is írdogáltam, és ezeket őrzöm. És nagyon érdekes, hogy ahhoz, hogy találkoztam ezzel a feladattal, kezdett az emlékezés beindulni, hogy hát igen, tényleg én is írtam. És nagyon kíváncsi vagyok, hogy bizonyos hasonló problémákra, amik itt a filmben vannak, lesznek, azokra én is reagáltam, és le is írtam őket. Vannak nagyon megható jelenetek, nagyon finom pillanatok, ugyanakkor egy csomó játékosság van benne, és humor, úgyhogy azt gondolom, hogy így együtt olyan, hogy minden megjelenik benne. Nagymama, testvér, apuka, új anyuka, új szerelmek, buli, atlétika pálya, versengés, tehát hogy tök sok minden olyan, amiben azt gondolom, hogy mindenki valahogy tud kapcsolódni, és tényleg egy univerzális történet. Véletlenül írtam egy könyvet, egy szívmelengető felnövés történet, mely sok-sok humorral, érzékenységgel és egyedi vizualitással mesél a nézőknek gyászfeldolgozásról és egy új család születéséről.